1, 2, 3. Thank you, Magda! Bírja, stoppát. Nem, ez így működik, nem, ez sokáig kell ütni. Hazudtam. Na jó, akkor üsse más is. Megfogod? Egy kicsit ütni. Meg kicsit megüthet. Figyelj, lámpa marad. És azt nem mondták, hogy tehát nem betonból kell önteni, hanem papírmasírról. Tényleg jól bírja. Azt vágod, hogy ott a lyuk. Csak azt éresük belőle. Na, valaki akar ütni? Én is hadd. Mondom, hogy ezt ütés előre csináltátok. Igen, így próbálom téged eltalálni. Kicsit odébb, hogy ne legyen már ütéstávolság. Mindenki... Oké, alakul. Pici, mindenki üssön egyet, csak féltízva. Jó, hát. Ez ilyen Hagyd működik. neki. Oké, valaki más üsse most. Ki akar cicák? Aha, de nem, ez egyébként azért is ilyen tartós, mert ezen még van ragasztó és... Mondok, ez mit a pasz? Ugye? Bírja a gyűrődét. Valaki, Tamás. Ezt te... Nem. De! Képzelj oda valakit, akit nem kedvelsz. Ez jó levezetés. Na látod. Képzeld oda az alapvizsgát majd. Ja, ne legyen illúzió. Ott a lyuk van. Igen, próbálom úgy tartani, hogy a lyukat. Szigetem még finnyáztásként. Jó bírja. Hát ez... Na, Eszter jön. Gyere. De nincs választásom. Egyetlen jó volt. Jól érzés. Üssed, jó érzés. Hát tök szikszalagos. Üsd! Nem lehet szétverni. Üsd! De nem lehet. Dehogy nem. Bazd meg. Ez az alakul. Tamás, megfogod a gerinek? Aha. És aztán szétszakítjuk. Nem kikapja már egészen.